Lehet-e fejben edzeni? A pszichológia legérdekesebb kísérletei első rész. Rendkívül izgalmas kísérlettel bizonyították, hogy az agyunk nem képes megkülönböztetni az elképzelt dolgokat a valóságtól. Az alapkísérlet a következő volt. A kosárlabdában a büntetődobás képességét fejlesztették a játékosokban, mivel itt az eredmények nagyon jól mérhetőek. Az alapkísérlet a következő volt, az egyik csoport valóban azt gyakorolta, a kontrollcsoport pedig leült, és behunyt szemmel csak elképzelte, hogy hibátlanul bedobja a büntetőt. A mérések azt mutatták, hogy a második csoport ugyanannyit fejlődött, sőt még egy kicsit többet is. Amikor elképzelünk valamit, azt a képet a külső racionális agy hozza létre. A belső tudatalatti rendszer számára ez a kép ugyanolyan valóság, mint amit nyitott szemmel látunk. Ugyanúgy átéljük a racionális agy teremtette kép alapján az örömöt, a bánatot, és ugyanúgy fejlődnek azok az idegpályák, amelyek az adott, elképzelt mozgássorhoz vagy tevékenységhez kapcsolódnak. Boldogságtechnológia. boldogságtechnológia.hu